Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Az egyik legsúlyosabb történet, amelytől szenvedünk, a hazugság politikájával függ össze. Tegnap és a mai napon megpucsolták a magyar parlamentet. A kormány puccsot hajtott végre a nép képviselők ellen. És puccsot hajtott végre Magyarország népével szemben is. Mindannyian tudjuk, hogy a jövő egyik legfontosabb kérdése, 20-30 évre a sorsunkat meghatározó gazdasági kérdés az energia kérdése. Amiből nekünk, a fejünkben lévő energiát leszámítva, nem sok maradt. Tehát kulcskérdés, nem egyszerűen csak gazdasági, biztonsági, külpolitikai, a szabadságunkkal is összefüggő kulcskérdés, hogy hogyan, kitől, milyen föltételek mellett szerezzük azt be. Nem kerülünk-e függőségbe? Jó áron szerezzük-e meg? Vagy másnak jó, ha mi ezen az áron szerezzük meg? Ezek olyan kérdések, amelyekhez joga van. Ezekhez az információkhoz joga van a magyar népnek, de különösképpen joga van a magyar nép választott képviselőinek. Olyanok vagyunk, amilyenek. De mégiscsak mi vagyunk a magyar nép választott képviselő. Ez felelősség. Tudnunk kell dolgokról. Nem lehet az oroszokkal olyan megállapodást kötni, olyan szerződést aláírni, amelyet 10 évre titkosítanak. Hogy mi nem tudhassuk meg, hogy pontosan honnan, kik, hogyan befolyásolják az életünket, és pontosan milyen gazdasági számítások alapján várhatjuk Magyarország fölemelkedését, vagy éppen meggyengülését. Ez a mi életünk. Ez nem a kormány biznisze. Ez a mi életünk, kedves barátaim. És aki elveszi tőlünk és a választott képviselőktől a valóság megismerésének jogát, 48 órával az aláírás előtt jelenti be, hogy egyáltalán valami készülődik, az valójában puccsot hajt végre a magyar alkotmányos rend, a magyar népképviselők és az egész magyar néppel szemben. Március 9-én azt is mondjuk el. Eddig, és ne tovább. Sőt, hátrább az agarakkal.